绿，黄鹤岛，黄鹤岛。Hula Imre is megérkezett közben, jó néhány sikert megért ő is itt Szegeden, és nem olyan régen volt még, amikor nyári és nem téli olimpiára készült Sydney olimpiai bajnoka, és közben érkeznek a rajthoz a férfi négyesek. Hát itt is aztán van miről beszélni, hogyha a hagyományokat felemlegetjük, még akkor is, hogyha csak úgy, mint a többi számban új egységekről beszélünk. Most már a lengyelek mennek az egyesen, és az olimpiai 9. helyezett kanadai egység a kettesen majd. A hármason az első számú magyar hajó Kammerer Zoltánnal, Benkő Zoltánnal, Molnár Péterrel és Hadvina Gergellyel, és egyen mellettük majd a Tóth Dávid, Szalai Tamás, Dobos András, Pauman Dániel összetételű fiatal magyar hajó. Kanadaiak most érkeztek be a képbe, mint láthattuk, itt tehát a mieink. Háromszoros olimpiai bajnok Kammerer, a vezérevezős, a kétszeres olimpiai bajnok négyesből egyedüliként megmaradt igazi vezér. Aztán az ötösön mennek majd a szlovákok, az olimpiák nagy vesztesei. A két Rizdorfer, Vilcek és Tar ebben a mezőnyben azért nagy esélyesnek számítanak. Az ausztrálok és a németek Martin Holsteinnel, aki a pekingi kajak kettes aranyérmes egységnek volt a tagja. Szerbek és dél-afrikaiak egészítik ki a mezőnyt. Az ötösön a szlovákok, akik most már nyugodtan mondhatjuk, hagyományt teremtenek abból, hogy két olimpia között szinte mindent megnyernek, minden világversenyt, és aztán az olimpiai döntőben ugye kétszer egymás után a mieinktől, legutóbb meg a beloruszoktól kikapnak, de nem adják föl, mert ugyanabban az összetételben mentek neki ennek a ciklusnak is. Ők a kék hajóban tehát az ötösön, a hármason megy pedig a Kammerer, Benkő, Molnár, Hadvina, a négyesen a Tóth Szalai, Dobos, Pauman összetételű magyar hajó. Kammerer Zoli és Benkő Zoli egyéni relikviákat tekintve sem állnak rosszul, főleg ugye Kammerer, de hát Benkő is volt már Európa-bajnok egyesben. Molnár Péter és Hadvina Gergely pedig a fiatalabb korosztályt képviselik, és nagyon sok mindent várhatunk tőlük. A főiskolás világbajnokságon Hadvina például volt már dobogós, tehát a korosztályában a legjobbaknak közé számít. A négyesen a mieink, a négyes pályán haladó magyar hajó jött át először az első időmérőn, de a szlovákok természetesen nagyon szorosan mennek velük. Richard Rizdorfer, Michal Rizdorfer, Erik Vilcek és Juraj Tar. Pekingben sokáig úgy nézett ki, hogy mindenért kárpótolják magukat, de a végét megint nem bírták. Most ők vezetnek egy nagyon nem túl jelentős előnnyel a mieink előtt. És aztán itt jönnek a négyesen a mieink, Tóth Szalai, Dobos és Pauman. A poznani világkupán elindult ez az egység, de nem jutott döntőbe. Valamennyien fiatalok még az U23-as korosztályban is versenyeznek. És jól eljött a két középső hajó a mezőnytől. A harmadik helyen továbbra is ott megy a másik magyar egység. A szlovákok túl a fél távnál nem akarnak leszakadni. Hát nem is az a céljuk, hogy nyerni akarnak nyilvánvalóan. Jól jönnek a mieink. Egyértelműen egyelőre Tóth Szalai, Dobos és Pauman nagyon jól bírja. És érdekes, hogy éppen Kammererék, tehát a rutinosabb egység van egy kissé leszakadva. A mieink fogvicsorítva jönnek, és a szlovákokat talán ez meglepi egy kicsit. Lehet, hogy ők nem erre a magyar egységre számítottak. Tóth Dávid, Szalai Tamás, Dobos András, Pauman Dániel. Mondom én, jó ez a világkupa sorozat arra, hogy új neveket is megtanulunk, új egységekben reménykedhetünk. Micsoda hihetetlen különbség van, tessék belegondolni, a két négyes tagjai között, ami a rutin, ami a megjárt világversenyek rutinját és tapasztalatát illeti. Változatlanul jönnek elő a mieink, és a szlovákok nem tudják utolérni őket, sőt, erre jobban leszakadnak. A szlovákok nem igazán készültek erre szemmel láthatóan. Ellentétben a magyar fiatalokat valósággal doppingolja ez a lehetőség, ez a helyzet, és az, hogy a tribün most már ordítva löki, követeli őket a célba. Meg lehet az újabb magyar aranyérem. Közben kameráik is nagyon jól följöttek a szlovákokra, akár még a második helyre is odaérhetnek. Magyar győzelem, egy hajóval a mezőny előtt a fiatalok. Bravo gyerekek, óriási teljesítmény. És jönnek a németek is itt lent, nem fogják már utolérni a mieinket. Magyar aranyérem, és a németek jönnek be a második helyre. A magyar és a szlovák hajó között pedig lehet, hogy célfotó dönt majd a bronzéremről.
Tóth Dávid, Szalai Tamás, Dobos András és Pauman Dániel, az aranyérmes. Erre azért olyan nagyon sokan nem fogadtak volna a futam előtt. Mondom, Tóth Dávidot kivéve, a három másik fiú még az utánpótlás korosztályban versenyez. Erre a szezonra álltak össze, és hát Storz Botond azt mondta a verseny előtt, amikor is számunként végigmentünk az esélyeken, hogy érzi, egyre jobban érzi, hogy ez az egység határozottan jobban megy most, mint akár két héttel ezelőtt. Tehát érezhető, tapasztalható náluk, ahogy összecsiszolódnak a fejlődés, mérhető a fejlődés. Hát ez egy alapos mérce, egy alapos meghatározó mérföldkő. És a kép alapján talán a harmadik helyre bejöttek a mieink a másik hajóban. Szíves elnézéseket kérem, a kajak kettes hölgyekről elfelejtkeztem. 15 óra 46 perckor még lesz egy női kajak kettes 1200 méteres. Almási Nándor és Kis István tanítványai, talán ők sem hiszik el a képek alapján legalábbis. Hát ahogy az utóbbi években megszokhattuk, lassan most már föl kell írni, mert nehéz fejben tartani a negyedik magyar aranyérem, és még két ezüst is van. Igazán nem panaszkodhatunk az 1000 méterek, az 1000 méteres számokat követően, és mondom, még nincs vége. Harmadik lett a másik magyar hajó, tehát 300-addal megelőzve a szlovákokat. Tisztelt hölgyeim és uraim, ismertetem az imént befutott kajak 4-es férfi 1000 méteres döntőt. Van miért fogadni az elismerést és a gratulációt, még mindig ott van egy kicsit a hitetlenség az arcokon. Két hét múlva lesz Németországban az Európa bajnokság. Nyilván azért valamelyest más mezőnnyel, ha arra gondolunk, hogy a németek hazai közönség előtt alig ha fogják pihentetni a legnagyobb sztárokat. De hát aztán ki tudja, lehet, hogy ők is már inkább egy új ciklus felépítésén fáradoznak. De akármennyire lesz esetleg erősebb már az oroszokkal, a beloruszokkal, a spanyolokkal a mezőny, egy ilyen lendület, egy ilyen eredmény igen jó dobbantó lehet majd arra a versenyre is, és aztán utána jön az országos bajnokság, amely már válogató lesz a világbajnokságra is. A világbajnokságot augusztus közepén Kanadában rendezik. Mégpedig Dobos Andrástól. Bomba meglepetés a javából, kilepődött meg jobban a győztes, négyes vagy a vert mezőny? Hát szerintem a mezőny is egy kicsikét, mert hát Poznan után kint akkor nem igazán mentek úgy a dolgok, hogy azt így szerettük volna. De ez szerintem hát kellőképpen a mezőnynek is, meg nekünk is egy elég nagy meglepetés volt. Mi állt össze mostanra? Hát ez sok minden, végül is a rajtunk az, ami nagyon fontos volt. És most egyszer állítani is sikerült kőkeményen elindulni, és meg is lepődtem, hogy tényleg elég jól kijöttünk belőle. És aztán ment a hajó? Ment, így van, és elérkeztük az utazóba, és még mindig azt tettük, hogy csúszunk el, és így nem jött velünk senki. El is gondolkodtam rajta egy pillanatban, hogy beugrott, hogy úristen, mi lesz itt a végén, hogy most rápihennek, vagy valami. De nem, jó volt, tényleg jó volt, volt benne erről minden. Ha én tudnék szájról olvasni, mit mondtál a célban? Örültem nagyon. Megvan, azt mondtam. Ki volt a leghangosabb? Hát szerintem mögöttem a Dani, ő már cél előtt elkezdett üvöltözni. Nem tudom, hogy mit látott, hogy érezte. Én, de amikor beértünk, én akkor néztem körül, hogy hú, ez tényleg megvan. Meglepődtem. Akkor ezt most gyorsan felejtsük el, és jöjjenek a válogatók, vagy ne felejtsük el? És építkezünk ebből? Azt szerintem nem szabad elfelejteni. Mersz jósolni? Kicsit következőre? Nem szoktam jósolgatni, megmondom őszintén. Ne jósoljuk, lesz, ami lesz. Köszönöm szépen. Én is köszönöm.